Sziasztok, kedves bikák! Előrejelzést fog nektek hozni decemberre. Megnézzük, hogy mire számíthatok röviden. December hónapban fogok hozni egyébként majd 2024-re is egy teljes éves előrejelzést. Úgy tervezem, hogy asztrológiai körbe fogom majd megnézni, elkészíteni. Ez a terv, de addig még mind a 12 jegynek hozok most decemberre egy előrejelzést, illetve, de ezt már biztosan hallottad másoktól is, és ez így is van, hogy érdemes megnézned, meghallgatnod a holdjegyednek megfelelő előrejelzést, és az aszcendensednek megfelelő előrejelzést, ugye, amit én most kirakok, az a napjegyednek felel meg, ugye a holdjegy az inkább így az érzelmi oldalt mutatja, az érzelmi dolgokkal kapcsolatos hozzáállásunkat. Érdemes mind a hármat meghallgatni, és akkor abból levonni a konzekvenciát, de az is lehet, hogy éppen nem a napjegyednek megfelelő elemzés fog passzolni rád, hanem éppen a holdjegyednek megfelelő, vagy az aszcendensednek megfelelő. Jó, akkor nézzük, hogy alakul neked a december. Hát lehetőséged lesz változtatni olyan dolgokon, amik már nem visznek téged előre ilyen vagy olyan értelemben. A sorsod be fog neked ebbe segíteni. Tessék, itt van. Megérkezett a szerencsekerék, a sorskerék. Biztos, hogy nagy eseményekre számíthatsz gyorsan. És váratlanok. De ez akár jelentheti azt is, hogy amilyen mondjuk nem mertél eddig lépni, és álmod volt, célod volt, vágyad volt, azt most a sorsod úgy hozza, hogy legyen lehetőséged elérni a kitűzött céljaidat, vágyaidat, vagy pedig tűzél ki magadnak, hogyha eddig ezt nem tetted meg. Ez a lap, a csillaglapja, ez nagyon felhívja a figyelmet egyébként arra, hogy hinni kell, bízni kell abba, hogy segítve vagy. Ugye azért szerintem ezt mindannyian tudjuk, hogy a hitünknek, a meggyőződésünknek mekkora ereje van, akár jó, akár rossz. Úgyhogy szerintem érdemesebb inkább a pozitív dolgokra odafigyelni, és azt erősíteni magunkba. Hát ugye itt az érme 3 az tanulást jelent, lehet, hogy hoznak neked ezek a nagyobb események, amikre decemberben számíthatsz, tanulni való. De egyébként ez mutathat társulást a másokkal is, vagy pedig valamilyen vizsgát. De az is lehet, hogy a sorsod vizsgáztat téged. Ugye, hát igen, azért itt ez mutatja, ez a lap, hogy ne építsünk felleg várakat, hanem inkább tanuljunk, legyünk alaposak, álljunk két lábbal a földön, és ne légvárakba gondolkodjunk, illúziókba. Persze, ettől függetlenül kell, hogy legyenek álmaink, vágyaink, céljaink, mert különben hogy is haladhatnánk előre. Egyébként itt lehet, hogy valaki a munkájával kapcsolatban fog tenni egy vizsgát, vagy valaki még tanul, vagy nem tudom én, évvégi, nem tudom én, nagy elszámolást kell beadni a cégednél, ahol dolgozol. És hát itt azért itt a kísértés is kijött nekünk ide a csillag alá. Én azt mondom, hogy bízzunk és válasszuk inkább a nehezebb utat,
a munkásabb utat, amiben energiát kell beletenni, ugye, például a tanulás is ilyen, bármilyen értelemben vesszük, az meló, és ne csábuljunk el, hogyha esetleg kapunk lehetőséget, ajánlatokat kerülő utakra. Az szerintem soha nem vezet jó eredményre, bár lehet, hogy éppen akkor pillanatnyilag jó ötletnek tűnik. Ugye itt a tanulásra ez azért itt megint kijött, és én egyre inkább kezdem azt érezni, hogy ez a tanulás nem ilyen földi dolgokkal kapcsolatos tanulás feltétlen, hanem ez az önmagunkról való tanulás is lehet, vagy az élethelyzeteinkből adódó valamilyen változás, ami tanulásra késztet minket, de ez tök jó, mert a főpap jelöl tanítót is, tehát segítségünk lesz abban, hogy esetleg helyesen tudjunk dönteni, és hogy tudjunk tanulni, meg fogjuk kapni azt a segítséget, azt az embert, aki olyan értelemben törődik velünk, hogy ez nekünk jó legyen. De egyébként a főpap mutatja azt is, hogy nem csak a világi dolgokkal és a kézzelfogható dolgokkal kell törődni, hanem igenis ápolni kell a lelkünket, az elménket, a szellemünket is. Ez nagyon szuper, ez a feltámadás, tehát, hogy ez azt mutatja, ez a lap, hogy lesz elég erőnk ahhoz, hogy amilyen eseményeket hoznak itt nekünk ezek a nagy arkánum lapok, ugye a torony és a sorskerék, hogy azokból felálljunk, és a javunkra tudjuk esetleg fordítani. Jöhet belőle egy totál világnézet váltás is akár. Azért itt a lelki fejlődésetek az nagyon jelen van decemberre, és az, hogy nagyon meg kell dolgoznatok a céljaitokért, és ugye sokan a toronylapját is úgy értelmezik, hogy az mennyire nagyon rossz. Én nem gondolom, hogy az nehézséget jelöl, azt mindenképpen, de egyébként közhely, de ha megnézzük, minden közhelynek van alapja, itt ebben az esetben is, hogy ahhoz, hogy egy új tudjon épülni, ahhoz a régit le kell bontani. És a torony pontosan ezt mutatja. Hogy látod, belecsap a villám a nagy toronyba, összedől az egész, leesik a korona, az emberek kipotyognak az ablakokon, úgy látod, hogy Úristen, most vége mindennek, és közben igen, és nem. Tehát valóban összedől az a vár, az a valami, ami eddig a tiéd volt, amivel eddig törődtél, de valami sokkal jobbnak fogja visszaadni a helyét, vagyis odaadni a helyét, és ezt már csak abból is lehet érzékelni, hogy ez a lap is teljesen pozitív, és ugye itt a szerencsekerék mellé, ami kijött nekünk csillag, az is pozitív lap, és azt mondja neked, hogy reménykedjél, bízzál, tűzél ki célokat, mert fogsz hozzá segítséget kapni. És ugye itt van még egy segítő védőkártya, úgy mondja, igen, mert hogy ez is védőkártya, meg ez is védőkártya. Tehát, hogy védelmed is megvan hozzá, a segítőid megvannak hozzá, mindened adott hozzá, hogy jó és helyes döntéseket hozzál, azért kísértésre is számíthatsz, de nem érdemes arra menni, hanem inkább a nehezebb, melósabb utat választani, és akkor itt meg lesz az eredményed. Jaj, elnézést! És tessék, itt az ünneplés, a siker, ez annyira egy szép lap, a Kelyhek 3-as, üzleti sikert, érzelmi sikert, van okod az ünneplésre, így fog lemenni a decembered. Tehát ez egy nagyon-nagyon szép kirakás.
Én ezeket az előrejelzéseket szeretem a legjobban, amikor tényleg van lehetőséged rá, hogy dolgozz magadon, mert úgy fogsz tudni előrébb jutni mindenféle értelemben, és én nagyon hiszem azt, hogy amint bent, úgy kint. Egy gyönyörű decembert kívánok neked. Szia!